that's not a lake. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. It's dark. He was there too. Like some kind of satanic cult. Why here? Why now? You are not allowed in the lake until he says otherwise. What the hell? Show me the liquor. I'll make you pay. Megérkeztem, második felvonás. Hello! Hello nektek! Sziasztok! Folytatjuk az LMV-ket, vagyis hát elkezdjük a második részt. Ezúttal már Bende is itt van. Bizony. És most így jó. Jó itt. Jó itt együtt. Back to the beginning. Vissza az elejére. Hát ez történt most. Amúgy lehet, hogy egész este csak ezt fogjuk újra meg újra megnézni. De amúgy nekem tetszik ez a rész. Másfél óráig elemezzük. Igen, itt ugye Ellennek látszik, hogy azért most már szakálla nőtt, az azt jelenti, hogy azért már egy ideje írogatja ezt a sztorit. Ja. 10 évvel a tenger alatt van. Igen, 10 éve a tenger alatt van, és még egy gazella is megdöglött fölötte. Spoiler. Spoiler, megdöglött a gazella. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. Szegény gazella. This is not the story I hoped it would be. This is not the ending I wanted. This story will eat us alive. This story is a monster. De vajon ezt a sztorit is Ellen írja el? És vajon az előzőt egyáltalán Ellen írta-e? Az is kérdés. Mert lehet, hogy a Zén írta az egészet. Aki a végén belebegett az ablakon asztronauta ruhába. Spoiler! Jó, de hát úgyis az nézi csak ezt, aki az elsőt már látta. Ennek nem lehet, nem érteni az egészet. Ez nem derült ki az előző játékban, hogy Zénnek mi köze volt Ellen sztoriához. Hát annyit tudunk, hogy... Az egy dolog, hogy mindkettőjüket átbaszta ez a sötétség, de ja. Hogy kettőjüknek mi köze volt egymáshoz. Én úgy értettem, hogy Ellent írja Zén. Konkrétan. Amúgy megbeszéltük, hogy Bende lesz a csaj, én meg a srác. Ez kicsit is burán hangzik kontextus nélkül, de így lesz. Viszont azt nem beszéltük meg, hogy a kopasz csókát kiirányítja. Szerintem ne kőpapírollózzunk miatta, annyira nem fáj érte a szívet, hogyha nem neked kell játszanod talán. Nem tudjuk, hogy ki a kopasz csóka. Szerintem nem Ellen egyébként. Tippelnem kéne. Arcát látni? Nem, mert nem tudok úgy fordulni. Ó, de amúgy durván jól néz ki a játék. Szerintem, egy első ránézésre. Hello! Nem. Hé, segítsetek már! De láttak, nem? És itt hagynak a picsába megdögleni? Lehet azt hitték, olyan szőrös, lehet azt hitték, hogy medve. Be a sötét erdőbe, ez mindig jó ötlet. Aha, ez lesz az. Gazella. Az nem gazella volt. Ez nem is a vénasszony. Ki ez? Szerintem Ellen volt, csak kicsit zombisítva. Ellen? De miért kiabálna velünk Ellen? Most írja ki, hogy mivel tudok sprintelni. Vágod már, ez a sprint. Tehát, hogy... Tudom, hogy kritizáltam az előzőbe Ellent, hogy nem tud futni. Na hát ez sokkal rosszabb. Anyádat! Köddé vált. Ellen, tudom, hogy te írod ezt a történetet. Most hagyd abba. Nem félek tőletek. Az előző játékban se féltem. De nagy a szél.
Tudod, mit jelent? Hogy gyűn. Valami gyűn. Hé! Segítsetek, emberek! Ez meglőtt! Ezek valami szektások! Jézus Isten! Így kellett történni. Ez már most betegebb, mint az előző volt, basszant is. Ott nem volt tekta, meg áldozás, meg illumináti. Ezek maják. Kikapták a szívit. Feláldozzák. Mondjuk a maják szűzlányokat áldoztak fel, de kicsit távolabb áll a szűzlányoktól. Bazzeg. Csúnyán elintézték. Csórit. Kipakolták szegény. Kifordították. Ellen. Vég. Na mi lesz? Durva. Ez komoly. Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. De kurva jól néz ki I'm amúgy. sorry I've been gone so much lately, Logan. Mint a filmet Oh my néznék God, olyan. Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi Ez to ki? Casey. Tell him to stop brooding Say hi so to much. Casey. Logan? Ez a nyomozó lesz. I will. Bye, kiddo. A Casey, tudod, beszéltünk róla az előző játékban. Ő a Casey, a baloldali. Ja. Hogy mutattuk mindketten, nekem úgy nem látja. Várjál, én vagyok ott, te meg ott. Úgyhogy, ha én fölfele mutatok, akkor fölöttem van Casey. Aha. Vagy nem. Lehet, hogy én vagyok ott, te meg ott. Azt tudja. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. Akkor előzőleg nem öt Glad you're on sávol this jöttünk case ide with most. me, Anderson. Igen. It's right up your alley. Szívér. You should take a lead. Think of Kidobtál me a as szívét. backup. Okay. Any words of advice? Rosszul sült el a Tinder randi. Nothing that would cheer anyone up. Casey elég hideg. Karakter. Te neked nem ismerős ez a rész? Ez thriller. Here we Igen. are. Cauldron Lake. Time to get to work. Tehát most itt vannak a tónál, aminél elem, amiben benne van elem. De akkor ők vannak a sztoriban, amit Ellen ír a tóból. Szerintem. A deputy was supposed Előző to be here to játékban show az us to the crime scene. Casey könyv az egy There's the külön car. történet So volt. where's the És deputy? azt Ellen írta. Eaten by a bear? I'll check out that map. A meghívás. Ő a térkép. I think I hear someone. Could be our Hallasz deputy. valakit. I can go take a look. Arról értesültem.
van, jó, ropog a levél. Igen. Hey, over here. Ott. Valaki van. Kicsit Hey kevés there. félyes. Igen. It's Casey, right? Sheriff Breaker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. Mindjárt jó lesz szerintem. Anderson? Ez az engine, ez Saga megizzasztja a Anderson. számítót I'll be leading keményen. this case. Seems you already know my partner, Alex Casey. Shoot. Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that, you know, that, Mulligan az elsőben is benne volt. Federal Igen. agents right here, Thornton. Ismerős a neve. My Mulligan. partner Thornton, down at Thornton. crime scene. Nekem nem It's not rémlik. what you call the sharpest axe in the shed. Hát az előzőben csak a női sheriff volt. Az őrült FBI-os. Ó, döntened kell, mi fasz? Igaz, egy-kettő? Ja, jó. Tehát összefoglalás, vagy szemtanúk? What can you tell us about the crime scene? I was getting to that, Thornton. We reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, well, you know, inside. Amúgy azt vettem észre, hogy ez a játék, ez játszik a Were humorral there is. any witnesses? Az előzőben is voltak humoros részek. Couple out-of-towners. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Mention the city folk! Not that we have anything against city folk, right? Mint a felesége lenne, nem is a társa. But don't worry. Sheriff Breaker took them back to town a while ago. I want to see the body. How do we get there? Oh, sure, that's real simple. Just through the hole in the fence, down the hill towards the lake, around the old convenience store. You can't miss it. Everything's been closed since the area was fenced off. The store, the campground, all of it. Mulligan, tell him I'm here waiting. I'll show him around. They got it, Thornton. Before we get to the crime scene, there's time to review the facts of the case so far. Make sure I'm seeing the clues clearly. Mind Place. Mint a Sherlock Holmesba. The Mind Place. My version of the Mind Palace technique. To sift through clues. A Sherlock Holmesban konkrétan Mind Palace volt. Building the Mind Place again for each case. Using each Igen. field office as a model in my head. The facts are on the board. Everything we know about the previous murders. Aha. Ez full olyan, mint a Sherlockban volt, csak hát ott máshogy nézett. Ez de jó. Itt szerintem össze kell kötni dolgokat. De ezek milyen készek? Ez az... Ja, értem. Tehát, hogy itt a Cauldron Lake körül több haláleset is volt már. Akkor ez csak egy a több közül. És ahogy nézem, ez a jobb felső csóka, nem? Aha. 2 hetet találták meg. Tattooing on the body is illegible. 2018-ban találták meg. Most milyen évet írunk? 2023-at rendesen? I see you're already hard at work, Anderson. Close to cracking it? We're just getting started. Ó, nem állítja meg a játékot. Fucking nature. Gives me a headache. There's too much sky. Le van borulva. Hello, annyi egyedül. Kávé? I'm gonna go check something Ne bassz, hogy out. már itt kávé Be van. right back. Got it. Mi? X. Egy lakat benne. Ez egy lakat. Kell hozzá Megtaláltad a lakatot.
fogadjunk, hogy a kulcs meg a másik dimenzióban van, de ennél. Hey, Ez Casey. biztos. You putting me in charge. Why now? Look, Anderson, you're a better detective than I am. Újságok? You've cracked Aha. cases that had the rest of us Azt down. nézd. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? You know what happens to cops who say this is their last case. Mm-hmm. Real funny, Anderson. Káosz mindenhol. Valami történt a kabinokban. Uram, mi lesz? Nem. Még. Meg ó. Nem egy életvidám csóka Igen. ez a Casey. Szabad tüzet rakni. Stairs are out. You okay to jump down? The Mighty Mountain. Egy kis info. Campground. Vajon ebben a játékban érdemes elmenni a mellékutakon? Not a bad place to get Vagy ez is egy murdered. annyira lineáris játék, mint az előző? Nature is your Ez thing. még lineárisabbnak érződik egyelőre. Damn. Should have brought an umbrella. I like the rain. The only thing around here that feels like home. You think the local law had the sense? Mondom, ez nagyon begyöpösödött ez a Casey. Next coffee's on me. General Store. Ajjaj, Bende, ismerős ez a bolt neked? I take it. That's me, at your service. Ez konkrétan a trailerből a bolt. Ja, igen. Ahol kitör a nagy darab. Come on, I'll show you. Az csak egy bocsia. Azt hitted te a? FBI, huh? Vagy mi izé? That's so cool. Kávé. Én azt hittem az asztalon lévő kis lámpásra, hogy az kávé. Shootouts with the mob? Witch's Ladle. Witch's Hut. Mi? Ki van táblázva a boszorkánynak a hajléka? Just see this body, shall we? Mi a fasz? Szétkapták. Now this is the scene of the crime. We found him on the table. No, he didn't touch nothing, you know. Procedures and De a szívet miért hagyták ott? Thanks. Nem az kellett nekik? No tarp. You owe me a coffee. Ez csak Okay, kivették. let's start by megszállítani. examining our guest of De honor. fura, hogy nem vitték el Does this amúgy. fit the MO of the previous murders? Body is positioned on the table. Ritualistic. Rituálisan feláldozták. Igen? És mit tudtunk meg? Igen. Another body turns up just as we arrive. Ez egy teljesen új szál, vagy mi? Coincidence? Konzisztens-e az előző murdálásokkal? Ah, tehát most azt kell kiderítenünk, hogy az előző gyilkosságoknak van-e bármi köze ehhez. Tehát egyébként tippelnem kéne, akkor igen. Jól értem. Oh. Gyűjts be a szívét! Ezt vigyük, az még jó lehet később. Right next to the body. Bruising on the wrist from the cargo straps holding him down. Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. És akkor most ott vannak lenne a klúk, csak nem látjuk. És azt tudod kirakni. Ja, így. Ezzel előveszi. Mivel veszi elő? Jaha. Fix. Jó. Glue. Oké. Concepts to restrain victim. Heart removed from chest. Strapped by the wrists.
Definitely matches the previous murders. Ugyanaz, mint az This time előző. the heart and the straps were left behind. More clues to work with. De az előzőeknél nem That's hagyták ott a 4 szívet. murders that we know about. Learn more about the killer. Tehát most vissza kell mennünk, és még több clue-t találni. Ja. Még ezt is kiírja, hogy tudod kideríteni? Who killed him? Need to find more clues. Any idea who the victim is? Oh, I sure do. His name is Nightingale. He was FBI. He came to town about A megőrült 15 years ago. FBI-os. Az előzőből, aki lőtt ránk. Until Christopher Kenwich nevű. Nightingale. Robert Nightingale? Oh, yes. You probably knew him. Brothers in arms. Oh, and sisters. Jó, tehát megtudtuk, hogy akkor az FBI-os csóka a és most már csak azt kéne kideríteni, hogy kik So a you knew gyilkosok. our victim. Well, I didn't recognize him in his current state, but yeah, I ran into him a few times at Quantico. Never worked any cases together. After his partner got killed in the field, he went off the deep end. Got the boot pretty quick after that. Oké. 2010 óta. Nightingale went missing 13 years Ez ago. előző játék 2010. eseményei óta All the other eltűnt. victims. 13, akkor most 2023-ban vagyunk, és 13 évvel vagyunk később, mint az előző játék. Probably És ez a csóka azóta nincs meg. forget. Tehát kirúgták, akkor tudjuk is, hogy miért rúgták ki. I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. Chased ghosts. Előző játékban folyton be volt baszva. Guess De szerintem ezt csak gondolják róla. Azt mondták, hogy Chasing Ghosts. Valószínű ugyanazokkal a szarokkal harcolt, mint Ellen. Ja, de a sheriff az lebaszta, hogy be van baszva. Igen. Úgyhogy alkohol is volt. Multiple people were here. Multiple killers? Ők is be voltak baszva. Lehet, hogy a sheriff tagja volt ennek a izének, szektának, Someone nem? was drinking beer. Hagyta, hogy feláldozzák. Waiting. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? Elvették, hogy kipakolják a csókát. Ez mennyire beteg. Van lét. Akkor kettőt nem találtam. Victim is Robert Nightingale, last seen in Bright Falls. Ez fixed, jó. 13 years ago Az a killerökről lesz, az a baloldali. until now. Robert Nightingale, ex-FBI. Ez megvan. Falls 13 years ago. Viszont a killerekről nem tudunk eleget. Csak annyit, hogy többen voltak. Ja. Cooler and Beer Battles. Azokat még meg kell találni, meg a tripodot. Ja nem, azokat már megtaláltuk, csak még az nem teljes. Aha. Find evidence. Még egy van ezen kívül. Valamit ezzel kapcsolatban kell szerintem megtalálnunk. A sörrel, meg a hűtő ládával kapcsolatban. A creepy twig sculpture? Az jó? Ez viszont baj lesz, én érzem. Itt baj lesz benne. Hát nem menjünk be ide, nem menjünk be. Szarvas? Szarvaska. Szarvaska. Szigorúan. You remind me of a dream I had. Most fognak hátba baszkodni. Valaki át fog rontani. Azt meg te így befutsz. Jobb gyorsan túl lenni rajta. Nincsen zene, úgyhogy nincs baj. Nincs zene. Azért, hogy ilyen bátor, mert nincs zene. Aha. Papír. Valaki tanulmányozta a tavat. Beneath the calm surface lies a secret machinery. And the people with the button. Az nem a clicker a button? Lehet. In a big house by the lake. In a big house by the lake. A waterline.
The people with the button. Ez konkrétan azt írja le, hogy Ellen hol van. Tulajdonképpen. És mik ezek a rajzolások a falon? Én tudom. Jobbra van egy szoba még. Minden igaz. Nem? Nincs? Bazd meg, itt nincs szoba! Behalusztam a szobát. Tudnak elendét rakni. Ez ennyi? De itt is vannak sörök amúgy, nem hiszem, hogy már itt. Ott, nézd, a hűtőláda. Ott ki lehet nyitni amúgy. Csak nem tudjuk hozzá a kombinációt. Kell hozzá egy... Élek vannak rá. A jelek a házba. Vagy mi volt? Wash hands. Akkor Take chicken. Take nap. Wonder what's inside. az lesz az első. I should take a look around for a way to open this thing. Akkor első mosogató, aztán hűtő, aztán az ágy. Igen. Az lesz a sorrend. Igen. Vagy nincs fürdőszoba? De. Itt milyen jel van. Ez a... Jó. Dupla háromszög. Ezzel jól ezt kitettem. Aztán mellett. Szép. Lőszer. Don't take anything. You aren't one of the trees. Ez mi? Mi az? Inventory. De mi az? Gír. Hogy veszem elő a gírt? Ezt még nem mutatta. Nem mutatta még. Mindegy, szerintem majd mondjam, mi fogja. Ja, ez lesz a quick draw cucc. Aha. Köztük ilyen plusz loot volt, gondolom. Ez ennyi minden plusz lootért? Aha. Itt, hogyha a másik irányba mész, akkor érsz vissza a testhez. Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. Ez a Lake House. Lake House. Ami elsüllyedt. Nice talking to Ahol you too. megszálltak ellenék. Ez az. Szerintem De miért van kitáblázva? Ez elvileg akkor a 70-es években eltűnt. Ja. Itt most nem engednek át, ahogy nézem. Akkor egy út maradt, nem? Itt vissza balra. Ott basz ki. A bot. Large amount of blood on the table. Ezzel nem vagyunk előrébb, hogy sokat vérzett. I think that's Mert everything. amúgy akinek kiszokták venni a szívét, az általában sokat vérzik. Boot prints indicating multiple killers. Mi? Quite the party. És ez hiányzott onnan? Hát ez jobbra megy a izéhoz, sárgához. Hát most az a kérdés, hogy eltervezték előre. Hát igen. Vártak rá. Vártak rá, meg volt ott kamera. Meg, ugye a izé. Sör is volt. Söcit is hoztak. A bulihoz. Why here? Why now? Honnan jött? Hogy honnan jött? A tóból, basz. Előmászott a tóból. De akik... De szektások tudták, hogy jön. Igen. Nightingale was chosen as the victim. Why? Flip the switch. It goes click. Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. A Nightingale a component. They didn't see him as a person. More like a container for something. Akarnak jutni Ellenhez?
Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was there too. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Ellen írja ezt a történetet. Robert Nightingale came from the lake. Ez 100%, hogy ezt Ellen írja. Megint ugyanaz a szituáció. Ellen beleírja saját magát is a történetbe. Tudod, mi van most amúgy szerintem? Hogy Zane írta Ellen történetét, és beleírta saját magát is a történetbe, és most Ellen ír egy történetet, amiben úgy írja bele magát, mint ahogy Zane az Ellen történetébe írta bele magát. Előző játékban nem mondták meg konkrétan. Nem nagyon derült ki, hogy mi van igazából. The lake is connected to Nightingale somehow. Casey, let's take a look down by the lake. Lead the way. Sounds good. És most fogtok lemenni a boszorkány izéja felé. Boszorkány lak felé. This one of your hunches, Anderson? Did something happen at the lake? I think Nightingale came up from that direction. From the lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. Oké. Várták, és ő jött. Sure. És ő a tóból jött. It's not that complicated. De honnan tudták, hogy ő jönni fog? Possibly nude. The killers knew he was here. Ambushed him. Így itt ülnek, amíg valaki fel nem bukkal. Cut his heart out. But then they were interrupted by those witnesses. Tehát mindenki, akit megöltek eddig, az a tóból jött elő? Complicated to me. What was this guy doing skinny dipping at this time of year? Haven't figured that part out yet. Lots of questions. Lots of answers for us to find. I didn't know trees got that big. Gives me the creep. Big tree. You need to get out more. Nem tudtam, hogy ekkorára nőnek. Ajaj. It's kind of creepy though. Ez egy manuscript. De melyik? De ki? Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. Felt like message was a message. The victim was one of their own. Ez Ellen izéja, könyvéből egy lap. Ez a történet, amit most élünk meg. Ez egy manuscript, mint az előzőben volt. A page full of text on one side. Not a printout. Written with a typewriter. Old school. Typewriterrel írták. Ezt mondom, ez az, amit Ellen ír. Like a manuscript. Page of a story. The killer left a message. Nem, Casey. Ez most nem talált. The text is about us. The victim was one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. And then there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading the words. These words felt like a message. Ez most Ellen? Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept, even if they knew it would end up hurting them? Someone's been watching us. Valaki figyel minket, még nem értik. You were right. This is right up my alley. Nightingale came this way. Either he dropped this page, or the killers left it for us. Ez mondjuk egy jó kérdés, hogy ki hagyta ezt itt. Ja. Mert ugye Ellen nem tudta csak úgy ide tenni. Lehet beleírta, hogy ja, azt mondjuk. Ja, miért volt?
The page. We found a page in the woods. A story about these events. What is Nightingale's role in this? I carry his words close to my chest now. Inside, the awful truth. You must dig it out. Something was put inside him. Basz In meg. his chest. Ki kell szedni belőle valamit. I must find out Az what. lett volna, hogy Ellen belerakott a csávóba valamit, és felküldte a tóból, hogy hozza ide ezeknek a FBI-osoknak. Csak jöttek a kultosok, és akkor ellopták. Szerintem Vagy valami hasonló. Ellen direkt így tervezte meg. Tudta, hogy a kultisták fel fogják vágni. És akkor itt ide fognak jönni. És akkor megtalálják azt a valamit, amit most meg kell találnunk a csávóba. Tehát most vissza kell menni. Valószínűleg. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. Ide. Ezt még szerintem... anything else here? Aha. És ezt is. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. Casey, I think something's been put inside Nightingale's body. Let's tell the deputies to get the body to the town morgue. Okay. Whoever wrote that page made sure it read like a story. Like a scene from a thriller. I hate all of it. De jó felmentél. Said we'd find Hát mögötted. Jobbra föl, nem? But what's the purpose? They're twisting events to create their own narrative. To do what? Entertain some fantasy? Projecting their desires? Are we characters or the audience? Kezdi Witnesses to their kapizsgálni. design? All the above? It's all about control. Deciding what happens to who. Don't let it drag you in. Too late. I'm already hooked. I need the next chapter. You made it back. Good. I hope you didn't get stuck in any of those big puddles. Elég fura ez a csávó. Crazy flooding Amúgy. down there, huh? Túlságosan lazán kezeli ezt a felszívezett Deputy. csókát. I want the body taken back to town for a proper examination, ASAP. Well, sure. But the coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called to say he's got the Bookers at the Oh Dear Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds good. Seems like a nice town so far. Murders aside. Pretty woods. Cute lodge we got set up in. We should go for a hike if we get a chance. Now you're just being mean, Anderson. Deputies aren't exactly up to the task, but hopefully the sheriff will be more helpful. Not a surprise about the deputies. Doubt they see much stuff this gruesome. Most mit keresünk tulajdonképpen? Mi volt a csókába? Kiszedtük? Nem kellett semmit csinálni vele. De ha volt is valami, akkor belopták. Can't fit the clues all together yet. Heart removed, tripod, tracks leading to a dead end. A tripod for a camera? To record a snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. Ez a kulcs, ez ilyen mindent nyitó. Ott, arra jobbra lehet hegyet mászni, azt írja a tábla. Túrázni. Here we are. Let's drive back to town and meet the sheriff at the diner. Beszélni kell a seriffel. Bright Falls.
I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. A falu. Deerfest van. Need to swing by the lodge. Mindig Deerfest van szerintem. 81. Előzőben I'll park there 68. anyways. volt. I want to walk Ez to the diner. megjegyeztem, mert nem Get a feel for the 69 raktak. Minden évben van Deerfest, bassza ki. És mindig akkor történik a szar. Minek van beöltözve? Minek van beöltözve? Ezének a Termosznak, bazd meg. Istenem. Az volt, hogy seriffel kell beszélni. Seriffel akarunk beszélni, és a seriffnek tudjuk, hogy hol a izéja. De vajon ez ugyanaz a sheriff még? Biztos, hogy nem. Tudom? Egy diner. És itt a sheriff. Hello? Let me guess. The FBI. Ez nem ő. Welcome to Bright Falls. Ez határozottan nem ő. Tekintettel arra, hogy itt nem egy nő. Oh, it's Washington's finest. Washington legjobb kávéja. Sheriff Break. Break. Nice to meet you, Sheriff. I'm Mi volt a Separate. másiknak a neve? Nem No, I Breaker wouldn't say volt. no to another. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Brinker. And let me just say, I'm happy you two are here. Frankly, we could use the help. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound like suspects. Mulligan and Thornton are still on about that? No, the Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. Bookers. I'll see what they have to say. Casey, you compare notes with the sheriff. Take your time. Mi már az ajtóból, bazd meg? I can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. Hol van Rose? Mit csináltatok Rose-dal? I'll take your mind off things. Are you Bookers? Excuse me. Ez mondjuk egy erős megkérdés. I'm Agent Saga Anderson. Are you the bookers? Mit tesznek? That's us. I'm Tammy, and he's Ed. Hello, officer. Just Saga is fine, Ed. So, are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, scream into pillows, that kind of thing. We're not charging you. I just have a few questions. Nothing to stress about, okay? So what did you see in the woods? This naked dude came out of the lake and was acting crazy, shouting weird shit at us. He must have been on something. Unless skinny dipping at dawn is a thing around here. Then we heard shooting. We ran into these psychos and Ők voltak azok, akik ott világítottak a szikla szélére. Mikor másztunk ki a tóból. Like some kind of satanic cult. And then we bolted and called the cops. What were you doing at Cauldron Lake last night? I'm a writer. True crime. We're here from New York, doing some research. Inspirálódni ment. Ez a tóhoz inspirálódni járnak az emberek. Perfectly legal. What makes you say it was a cult? The masks and knives aren't enough. Amúgy ez az FBI agent nem annyira okos. Tehát hogy nem egyértelmű még, hogy ez egy szekta. The cult of the tree. Cult of the tree. Oh, and then we found out. The whole thing was terrifying. That's all. The Bookers. The Bookers were at Cauldron Lake. Why? The fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No trespassing. My book has questions. Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with a murder. They were telling the truth. The cult of the tree. What aren't the Bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants their spruce tree bag, Tammy. Finders keepers, Ed.
My publisher will want this on the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. És ezt miért nem mondta el? Ez nem releváns információ szerintük? I think you found something. So you found something there, right? A necklace these cultists may have dropped. Okay. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it over. Úgy tudja, hogy Csávó elkezdte mondani azt, hogy meg felbevágta. Told you not to keep that thing, Timmy. De mennyire hülyének kell lenni ahhoz, hogy egy gyilkosság helyszínéről elvigye. Elvigyél valamit, majd nem szólsz róla. Ráadásul ilyen fasságot. Ki ez? Ez a Rose? Rose. Megfiatalodott. Ez mekkora, hogy őt is Rose-nak hívják, mint az előzőbe. I thought we'd never see you back here after that awful thing happened to your baby girl. Hogy lehet bazeg ilyet mondani? How are you? I'm sorry. Who are you? I don't know what you're talking about. Mennyire jók lettek az arc mimikák amúgy. Rose, you know me. I don't think I do. And what horrible thing happened to my baby girl? She drowned. Your daughter. That's so weird. You don't remember. How do you know I have a daughter? Oh, I know what this is. You're blocking out your traumatic memories. Happens on TV. Akkor ez már könyvben lenne. Ahol máshogy történtek a dolgok. If you say so. Mi? Tehát akkor tényleg van lánya, csak nem fulladt meg? Legalábbis ő úgy tudja, hogy nem fulladt meg. Vagy megfulladt, csak benne van a könyvben, és még nem tudja. Hát ez az. Nem tudja, mi a valós. Tehát, hogy most vagy az van, hogy van egy lánya, aki még nem fulladt meg, vagy van egy lánya, aki megfulladt, csak még nem tudja. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. If you're in the woods at night, the cult will get you. That sort of thing. We're not gonna find out you're the Grand Wizard or something, are we? I played some D&D back in the day. Wizard was always my favorite class. Morning, Sheriff! Looks like you have some guests. Morning, Ted. Yeah, real important guests. Deerfest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. Kik ezek? Nem tudom. Ismerik a sheriffet. Mondjuk itt szerintem mindenki ismeri a sheriffet, ez egy Hey, what kisváros. do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been. Rose nagyon fura volt. Egyrészt ugyanaz a neve, mint az elődjének az előző játékban. Másrészt olyan dolgokat mondott, amik nem túl sok értelmet sugároztak. Vagy ugyanaz a Rose, mint az előző játékban, csak más modellt adtak neki, és azért fura, mert megőrítette a sötétség. Yep, in the morgue, all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. Lead the way, Sheriff. Be kell menni a hullaházba. I'll be right with you, sir. Yep. Just here to pay my ticket. See you around. Whenever you're ready to take my... Rendesség a csontra ugyanaz, de még csak a bútorok is. Ez tudod mit jelent? A generátorok a környéken se sokat változtak. De milyen parasztok, bazd meg! A nő megy előre mindig. Hova került a jó modoruk? Manapság már senki nem tiszteli a nőket? Hát hihetetlen. Jó, most azonnal kell írnunk petíciót. Ez a legkevesebb, amit lehetünk. A petíciókkal, mint... Azt nézd, az kicsoda. És ő nyitja ki az ajtót a csávónak. Na jó. Na jó, itt most. Hogy lehetnek ilyen parasztok? Okay. Let's take a look at our patient. A Géza.
I'll start with the external inspection before performing the internal examination. What was the cause of death? Hát What azt other látták clues can the body give me? De mi? Hogy halhatott meg? On here. What was the cause of death? De nem, az a kérdés, hogy abba halt bele, hogy nem dobogott tovább a szíve, vagy abba, hogy elvérzett benne. Ezt nem tudhatod? Nem tudhatod, hogy mikor kikerült a szív, még élt, vagy nem? They did leave something inside his chest. Mi van benne? This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me as a tattoo guy. De mi után megölték, még tetováltak rá? Szerintem a manuscript tintája Defensive wounds. van rajta, mert ilyen vonalak. The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't Halál után vízbe tették? Mi? We're dealing with an organized group of killers, not a lone serial Tehát most derült ki a csajnak, hogy egy szektával áll szembe. Igazából. Ezt mi eddig is tudtuk, mivel mi láttuk az elejét. De nyilván neki nem volt egyből egyértelmű. I need to know more about the code of the tree if I'm going to shut them down. Oké. És volt ott még egy. Várj, mi van ott? What kind of code? Code symbols. Oké. Van még bizonyítékunk. Szerintem ez is a code szimbolhoz megy. Who's involved? Cultists were wearing deer. Na ez lefelé szerintem. Oh. De azért viselik a maszkot, hogy egymást ne ismerjék fel. Meg gondolom azért valamilyen beszaratás izéja is van. Faktor benne. Betegebb így. These stashes could contain clues about the cult. Better keep an eye out for more. Ilyet már találtunk egyet, nem? Vagy ez nem az volt? Ez csak tényleg csak loot volt. Nem, ott... Stash found near a cauldron. Nope. Nope. Cold stashes, Cauldron Lake, az lesz az. Csak loot szerintem. Kisses. És több. Cool. Meg kell vizsgálni a testet. Haló? Lyukáld meg. A Murdered Cauldron Lake remény szerintem. Ott mintha látnék valamit. Main case. Van most egy clue. Examination of Air Nightingale. Time to see what Nightingale. Ez egy új case. Most tudod megvizsgálni, nem? Nem, még mindig vannak case-ek. Ja igen, ez ugye az, hogy belerakták a vízbe, ezért meg van dagadva a lába. Aztán, hogy lekötözték. Cause of death! Ember! A szívkivágást tedd még ide szerintem. Chest wound is cause of death. Tehát abba, már belehalt abba, hogy fölvágták. Jó, mondjuk ez szerintem egyértelmű volt amúgy. És akkor a ritual writing mellé oda tesszük a szívet. De ezt konkrétan ezt leírta nekünk Ellen, hogy van valami benne a csókába. Miért nem nyúlunk még bele? Már rég könnyékig kéne lenni a csávóba egyébként. Szögöltök csipesszel, meg biszkálja. Ó, basszak. Egy manuscript, nyilván. Fényeskedik és most nem vesz kesztyűt. It's the same type of page we found at Cauldron Lake.
Nightingale hunted Saga. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. Light hurt them, made them vulnerable. Nightingale had no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. We found these kinds of pages. I didn't think they were relevant to this case. I have them right here. No, wait! Nagyon ismerős. Nem rendes színész. Bazd meg! Valakit már öl! Hát itt mindenkit befügg. Összepakolt mindenkit. Didn't see her. Could not see into bright light. Ezeket is akkor a fény buzergálja. Jézus Isten. He's coming. No weapon. Hogy ne lenne? Page said to get into the light. Na most kezdődik a buli. Bende. Akkor a fényben nem lát. A fényben nem látnak, igen. Ez most pont fordítva van, mint a játékok legtöbbjében. Nem a sötétbe kell maradni, hogy ne lásson, hanem a fénybe. Jó, de hol a másik fény? Kell lenni akkor egy következőnek. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. Most neki mennek. Tehát ha most innen támadsz, akkor kikapcsolódik a fény, ha jól értem. Go! Jó, bagó. Ki az? Exit. Én exit. Pisztoly. A kurva életbe. Kapta? Oh-oh. Mögötte lesz, figyelj.